been meeting many wonderful people, and it's a pleasure for me. Csukjátok az ablakot, Szóval nagyon nagy öröm nekem itt lenni Budapesten, és már ezen néhány nap alatt is annyi érdekes, jó emberrel találkoztam, hogy ez az örömöm csak így fokozódik. I feel especially touched and it makes me cry for some reason, I don't know why, to be in the city of Ferenczi Sándor, one of the colleague of Freud and Jung, who I think was 50 to 100 years ahead of his time. És különösképpen meghat engem, valami miatt így könnyezem ettől, hogy abban a városban lentek, ahol Ferenc Sándor, köszönöm, Freudnak az egyik nagyon fontos munkatársa élt, és ahonnan származik. He emphasized the therapist's love and relationship with the client, having a loving relationship with the client instead of making the patient an object and staying neutral and outside of the relationship. And he influenced very much Carl Rogers, who I know has also come here and established some schools. És ugye jóval meghaladta a saját korát, legalább egy 50 évvel, és hangsúlyozta a terapeuta és a kliensek közötti elsősorban inkább szeretet alapú kapcsolatot, semmint egy ilyen eltárgyasító jellegű viszonyulást, ahol a terapeuta olyan módon helyezi magát kívül a kapcsolaton, egy ilyen tárgyszerűen tekint a páciensére. És aki egyébként Carl Rogersre is nagy hatással volt, aki úgy tudom, hogy maga is ellátogatott Budapestre és elindított iskolát itt. And I believe that he was a forerunner of transpersonal psychology in that he emphasized the relationship between client and himself rather than being in his own separateness. És azt gondolom, hogy abban az értelemben a transpersonális pszichológia előfutára volt, hogy inkább a terapeuta és a páciens közötti viszonyt hangsúlyozta, semmint a saját magában létezésnek ezt az elkülönültségét. So again, I feel touched to be in the city that he lived in and which he practiced and established the Budapest School of Psychoanalysis. Úgyhogy nagyon megható számomra abban a városban lenni, ahol ő gyakorolt és kifejlesztette tulajdonképpen a pszichoanalízis budapesti iskoláját. So I thought today we might start not with me so much talking, which I'll do some later, about transpersonal psychology and non-dual psychology and therapy, but perhaps we might start with just an inner process that reflects the way of non-dual self-inquiry. Úgyhogy arra gondoltam, hogy a mai alkalommal ne azzal kezdjük, amivel egyébként majd folytatni fogjuk, hogy én beszélek a transpersonális pszichológiáról, illetve a nem duális pszichológiáról, hanem kezdjük egy ilyen belső folyamattal, egy tapasztalással, amiből úgy ízelítőt kaphatunk abból, hogy szerintem hogyan működik ez a nem duális pszichológia. So this will give us a beginning direct experience of what we'll be talking about later. So if you'll just sit however you're comfortable with your eyes closed. Úgyhogy ez most egy kis tapasztalást ad abból, amiről aztán későbbiek során majd ezután beszélni. Úgyhogy ehhez helyezkedjünk kényelmesen, úgy, ahogy vagyunk abban az ülésben, csak még kényelmesebben. And this is very simple. We're going to begin by just being open to whatever is occurring in the moment, whatever you're experiencing here
and now. Just listen, be open to this moment. Nagyon egyszerű lesz, egyszerűen csak nyitottak leszünk, próbálunk erre megnyílni, ami ebben a pillanatban velünk van, és ami ebben a pillanatban bármi is az történhet. For example, there may be some subtle sounds happening, and you may let your awareness open to whatever sounds there are at this time. Például a jelen pillanatban jelen lehetnek velünk bizonyos hangok, ilyenek, olyanok, és megpróbálhatsz rányílni arra, hogy milyen hangok vannak most veled. And there's no need to concentrate, you're just being open, and if something else comes up beside the sounds, that's fine too. És ehhez nincs szükség arra, hogy koncentrálj erősen, egyszerűen csak egy nyitottságra van szükség, és ha bármi más merülne fel a hangokon kívül, akkor az is teljesen rendben van. This process is very easy, and if you find it's difficult, just listen to that, because difficulty is what's arising in the moment. Ez a folyamat nagyon könnyű, és ha nehéznek találod, akkor figyelj oda erre a nehézségre, erre az érzésre, hogy nehéz, hiszen akkor ez a nehézségérzés az, ami számodra ebben a pillanatban felmerül. So even though we're talking here, in between the talking or along with it, we're just being open to any other sounds as well. És bár tény, hogy mi itt beszélünk, tehát ezeket a hangokat hallod, mint hangokat, azért legyél nyitott bármilyen más hangra, ami a két beszélőn kívül eljut hozzád. We're not observing the sounds, but we're letting the way the sounds affect us, any feeling response or any way that the sound feels, it's more sensing into the experience than observing. És most nem azt csináljuk, hogy megfigyeljük a hangokat, hanem sokkal inkább beleengedjük magunkat abban, bármi is legyen az, amit kivált belőlünk az a hang, ezáltal beleengedjük magunkat abba a tapasztalásba, amit számunkra ez a hang jelent, vagy hangok. See, we're fortunate there's some sounds to listen to. Szerencsére, mint halljuk, többféle hang van, amit meghallgathatunk, és amit megérezhetünk. A mistake that people make in meditating is they think they have to concentrate on one thing, and something else is a distraction or interference. Az egyik gyakori hiba, amelyet az emberek meditációban elkövetnek, hogy azt hiszik, hogy egy dologra kell koncentrálniuk, és ehhez az egy dologhoz képest minden más dolog egy elterelő tényezővé válik, ami közben fölmerül vagy történik. In self-inquiry, we're just being open and letting in whatever is. There's no preference for one thing over another. Az önvizsgálásban, vagy önfeltárásban nem részesítünk előnybe egyik dolgot egy másik fölött, egyszerűen csak rányítjuk magunkat arra, ami éppen van, amit észlelünk, ami történik. However, if a preference arises, well, then that's what is happening. Ez persze nem jelenti azt, hogy nem érezhetjük úgy bármivel kapcsolatban, hogy ez előbbre való, de akkor ez az előbbre valóság érzés az, ami éppen történik. So that's what we sense into, feel into, and allow that to be as well. És akkor, ha ez erősödik ki, akkor ebbe érzünk bele, ebbe menjünk bele, és azt is megengedjük, hogy létezhessen. And if thoughts occur, they're not a distraction either. We just notice, oh, now I'm thinking. És amikor gondolatok jelennek meg, azok sem számítanak elterelő tényezőnek, hanem egyszerűen csak észrevesszük.
Most gondolkodom. But it's actually more than notice. It's actually feeling into how it feels when I find myself thinking. Egyébként több, mint észrevesszük. Inkább ilyenkor beleérzünk abba, hogy milyen érzés az, amikor gondolkodom. Az ilyen. And again, noticing, again, I misused that word noticing, it's feeling into the sounds that are here, along with anything else, the thinking, the preferences, whatever is most in the moment for you, just feeling into that. Úgyhogy érezd bele azokba a hangokba, amik itt vannak most veled, illetve bármi másba is, ami erősen itt van most le veled, legyen az a gondolkodás, vagy legyen bárminek a előbbre valósága számodra, bármi is az, ami most úgy erősen itt van veled, abba úgy érezd bele. And we're discovering how to listen. We might say listen to sounds, but also listen to ourselves, what's going on when we're thinking, listening to whatever is foremost in the moment for us. Megtanulunk rányílni a figyelmünkkel a dolgokra. Így azt mondtuk, hogy nyíljunk rá hangokra, de rányílhatunk önmagunkra, mindarra, ami éppen most fontosként velünk van. If there's any effort to do this, that's already too much, but it's okay, and you can just feel how it feels to be efforting. Ha ez erőfeszítésbe kerül, hogy ezt csináld, hogy rányíj, akkor ez azt jelenti, hogy már túl sokat csinálsz, de ezzel sincs baj, akkor csak érez abba bele, hogy milyen ilyen erőfeszítéses túlcsinálásban lenni. You might also be aware of space between sounds. Megpróbálhatod meghallani, tudatosítani a hangok közötti teret. Memories may arise, and be aware of yourself remembering. Thoughts of the future may arise, and just feel what it's like to be with your mind going toward an expectation or something you're thinking of the future. If that happens. Lehet, hogy emlékképek, emlékérzések merülnek fel benned, akkor legyél azzal, hogy milyen, amikor emlékezel. Az is lehet, hogy a jövőbe futnak a gondolataid, érzéseid, akkor meg legyél azzal, milyen, amikor előképeket élsz meg, azokhoz kötődő érzéseket, akár szorongást, akár várakozást. Ha bármi ilyen történik, akkor légy azzal, ami éppen történik. Being open to listen to sounds or the space between them or whatever else comes to the surface of your experience. Tehát légy nyitott, nyílj rá a hangokra, vagy a hangok közötti térre, vagy a bármi másra, ami feltárul most számodra, mint erős tapasztalás. Megélés. Now, if there is a tendency, most of us have a tendency to want to improve or fix whatever is, say we're a little bit uncomfortable, we want to move around. If we think we're thinking too much, we want to fix that. So if there's any tendency to judge and want to improve what you're doing, then be aware of that happening as
as well, if that's happening. És ha olyasmi történik veled, ami önmagad jobbá tételéhez kapcsolódik, az ehhez fűződő ítélkezéshez, amely lehet, hogy automatikus, akkor ezt, ha észreveszed, akkor légy ezzel. Hiszen elképzelhető, sokunknak van ilyen szokása, hogy meg akarjuk javítani a dolgokat, meg önmagunkat. So this is a simple awareness. Úgyhogy ez egy nagyon egyszerű tudatosság. Not a mental awareness that's observing, but an awareness that's sensing, feeling into whatever's here. Nem egy olyan tudatosság, amely a megfigyelés mentális tevékenysége, hanem inkább egy beleérzés abba, ami itt van veled. I like to call it being awareness. Én szeretem létezés tudatosságnak, vagy vanás tudatosságnak nevezni. It doesn't need anybody, or it doesn't need a somebody to be aware. Nincs ehhez szükség senkire, aki tudatos legyen. So there's allowing of whatever occurs, even if there's a resistance or an impatience, then we're equally sensing and being open to that. Ez egy egyszerű megengedése, elfogadása és megengedése annak, ami előfordul, ami történik. Még ha valamilyen ellenállás van is, akkor annak a megengedése és az abba való beleérzés. I'll be silent for a minute or two more and just continue without us speaking in this process. Mostantól 1-2 percig csendben maradok, és csak folytasd ezt a rányílásos létezés tudatosságot, mint eddig, miközben nem beszélünk. Notice where you are now. Are you sensing sounds? Are you anticipating or somewhere in a memory of what's happened? And simply being aware of that. If you're judging your experience, be aware of feeling into that. És egyszerűen csak figyeld meg, hogy hol vagy most. Vagy a hangokra,
való rányírás van azoknak abba való beleérzésben vagy a jövő előképeihez kapcsolódó érzéseikben, gondolataikban, vagy esetleg emlékképekben, érzésekben. De az is lehet, hogy valamilyen ítélkezés jellegű tevékenység zajlik benned, akkor abba érez bele. És csak tudatosíts, hogy hol vagy, miben vagy. Okay, let's take some deeper breaths and begin to bring our awareness back outward. Vegyünk néhány mélyebb lélegzetet, és kezdjük el a tudatosságunkat kifele irányítani innen, ahol vagy. When you're ready, just open your eyes. És amikor készen állsz rá, akkor csak nyisd ki a szemed. And can I encourage some of us to share what this was like? És lehetne az, hogy bátorítsanak benneteket, hogy közöletek, hogy párban esetleg megoszták, hogy milyen élmény volt ez. What your experience has been in this time? Milyen volt a tapasztalásod ebben az időben, ez alatt. Who's going to be brave? Ki lesz a nyíltörő bátorságú. Whatever doesn't have to be, oh, I have a wonderful, it could be difficulty you had, or Ugye you didn't nem kell, hogy understand. feltétlenül egy ilyen Doesn't matter. áradozó beszámoló legyen, lehet, ez valamilyen nehézségről, amit tapasztaltál ennek során, tehát bármilyen. I should bring a few people in the audience that I know. Kellene néhány beépített emberem legyen a nézőközösségben is, akkor itt most. Yes. Yes. Én nagyon érdekes módon, én azt éreztem, hogy én regresszált állapotban vagyok. Tehát nagyon, nagyon mélyen átéreztem ezt. Hogy most egy nehéz élethelyzetben vagyok, és hogy most úgy valahogy a valódi életkoromhoz képest egy kicsit most visszamentem. Én most így ezt éltem meg nagyon intenzíven. Very interestingly, I found myself to be in a regressed state of mind. I found myself feeling into quite intensely into a difficult life situation that I am in right now, which kind of makes me I suddenly realize that I am in a younger age of mind than my real age is. So I'm in this kind of regressed state of mind. So that was with me dominantly. So it was revealing something meaningful. Tehát mondhatjuk, hogy ezáltal, hogy ezt élted meg, ez valami fontosat, jelentőségteljeset tárt fel a számodra? Teljesen, abszolút. Abszolút. What else? Maybe some of you just say, I fell asleep. I don't know. Lehet, hogy olyan is volt köztetek, aki is csak arról tudna beszámolni őszintén, hogy én olyan jót aludtam. Thank you for Köszönjük. sharing. Anyone else? Bárki más? Nekem az nagyon érdekes volt, hogy amikor azt mondta, hogy a hangokat körülbelül térre koncentráljunk, akkor ilyen nagy szívülésszerű érzését és ilyen nagyon nagy teret érzékeltem. Picit megijedtem, de aztán így belehozódtam és jó volt, de nem tapasztaltam még ilyet soha. Elmúlt ez a szédüléses? Ja, egyből, igen. Igen. Nagyon kicsi volt. Aha. It was very interesting for me that when you said you might even listen to the space between the sounds, actually she says the space around the sounds, so that was her experience. And then there was suddenly a vast space. She was
experiencing, and she even was afraid a bit, and there was a light dizziness running through her. But then she she felt into that, and then dizziness went away, and it was just it was a nice experience. Amúgy sosem néztem. De ugye kellemes volt. Igen. But she never felt something like this before. It was very nice. And then also the possibility is if being afraid comes up, and if it stays, you could just allow that, accept being afraid and how that feels. És ugye van egy ilyen lehetőség is, hogyha mondjuk ez a félelem jön föl, és nem múlik el ilyen gyorsan, mint ahogy most mondtad, hogy így ránéztél és gyakorlatilag szétoszlott, hanem mondjuk marad, akkor azt is meg lehet csinálni, hogy akkor belemegy az ember abba, és akkor megnézni, hogy akkor milyen, amikor félek. És akkor az olyan. What happens when we resist a feeling or resist an experience in ourselves? That experience continues. Tehát ugye az történik, hogy amikor valamilyen érzéssel szemben, vagy tapasztalással szemben ellenállás van bennünk, tehát nem akarjuk érezni, vagy nem akarunk kapcsolatban lenni azzal, akkor ez nagyon erősen folytatódik bennünk, vagy fenntartódik bennünk. When we have difficult or painful, when we have problematic experiences, those places that we're stuck in ourselves, we're stuck because in some ways we have not received an unconditional acceptance from others or from ourselves. Hát mondhatnánk, hogy amikor olyan érzések vagy tapasztalatokról beszélünk, amelyekben meg vagyunk rekedve, amelyek problematikusak, amelyekkel nem tudunk mit kezdeni, az tulajdonképpen visszavezethető arra, hogy ez azért alakult ki, mert azokkal a dolgokkal kapcsolatosan, vagy egyáltalán mi önmagunk nem kaptunk feltétel nélküli elfogadást, sem másoktól, sem önmagunktól. And when we fully feel acceptance of that aspect of ourselves that maybe have been troublesome, the acceptance gives us exactly what we need. It gives that troublesome area exactly what it needs and heals that area of our lives. És amikor azzal az érzéssel vagy életterülettel kapcsolatosan, amivel egy ilyet tapasztalunk, vagy ezzel a részünkkel kapcsolatosan megtapasztaljuk a feltétel nélküli elfogadást, akkor ez az elfogadás pont azt adja ennek a részünknek, vagy ennek a életterületünknek, ennek a megrekedt problémacsomónknak, amire szüksége van. És mondhatnánk, hogy ez a feltétel nélküli elfogadás meggyógyítja ezt a részünket, vagy ezt az életünknek ezt a részét. So for example, if we get easily embarrassed because we've been made fun of as a child, and so we avoid being embarrassed or doing anything that would embarrass us, and so we avoid many situations because they might possibly be embarrassing. Tehát ha például könnyen zavarba jövünk, mert hogy gyerekkorunkban sokszor kigúnyoltak, és emiatt kerüljük is azokat a helyzeteket, ahol egyáltalán zavarba jöhetünk, vagy ami kínos lehet. And we, through this kind of inquiry, feel that aspect of us that's easily embarrassed, and let there be a non-judgmental feeling into it, an acceptance of it, that we're no longer stuck in that because the acceptance that we didn't receive at the time in the past when in an embarrassing situation, we're now receiving that
acceptance. And so it no longer needs to maintain itself. Akkor tulajdonképpen az a részünk, amely ilyenné alakult, amikor, ha ugyan a jelenben, de például egy ilyen önfeltáró vagy önvizsgáló folyamaton keresztül, mint amit most is együtt kicsit megízleltünk, ha ez a részünk egy ilyen elfogadást kap, akkor tulajdonképpen meggyógyulhat, hiszen megkapja a jelenben azt, amit a múltban nem kapott meg, és ezáltal szükségtelenné válik, hogy fenntartsa ugyanazt a úgymond viselkedést, mint amit eddig fenntartott, abban a formában, hogy zavart okozott. Now this may seem simple or a simplistic way of understanding or relating to unwanted qualities, but as we go on, I think it will become more clear how effective this way of being is. Lehet, hogy egy kicsit túl egyszerűsítőnek tűnik ez a gondolatsor, illetve túl egyszerűsítőnek tűnik az, hogy így viszonyuljunk a problémás dolgainkhoz, de ahogyan tovább megyünk egy kicsit, még beszélünk erről, remélem, hogy érthetővé válik, hogy miért is olyan hatékony ez, hogy miért tud ez ilyen jól működni. So I wrote a book in 1984 in which I talked about psychotherapies, and I came to believe that there are three paradigms of psychotherapy, three basic forms of psychotherapy. 1984-ben írtam egy könyvet, ahol a pszichoterápiákról beszéltem általában, és én azt hiszem, úgy gondolom, hogy a pszichoterápiáknak három fő paradigmája van, ebben a három fő paradigmába sorolhatók be. And I want to talk about transpersonal psychotherapy in the context of these three modes. És a transpersonális pszichoterápiáról ennek a három megközelítési módnak a tükrében szeretnék beszélni. The first mode is what I call the mechanistic or reductionist view of human beings. Az első ilyen megközelítési mód a redukcionista vagy mechanikus elképzelés, vagy a mechanikus emberkép. In this paradigm, in this way of thinking, we consider ourselves to be made up of our past. Ebben a paradigmában, abban az emberképben, amit ez a paradigma nyújt, önmagunkat valahogyan úgy képzeljük el, mint ami a múltból épül föl. Tehát így a múltnak a mozaikjai vagyunk mi magunk. Our past experiences, past traumas, past ways that we've been related to determine the person that we are. And if we have a lot of problems and suffering, if we go back to the past, we can understand the causes of these problems, and perhaps we can make some changes based on that understanding. És ugye ez ebben úgy működik a gyógyulás és a önmagunk megértése, hogy mivel azt gondoljuk, hogy a múltbeli események és a múltbeli traumák határozzák meg alapvetően azt, akik most vagyunk, ezért úgy gondoljuk, hogy ha visszamegyünk a múltba és azzal kapcsolatosan megértünk dolgokat, akkor ez a mostani helyzetünkön is segít. So in this view, it's like we're like a building. There's a foundation, the early years, and then what happened after that, and so on, and building up to where we are at the moment. Tehát ebben a világképben olyanoknak gondoljuk el magunkat, mint egy ilyen épület, ahol mindig a legfelsőbb emelet az, ami éppen most vagyunk, és alattunk vannak az eddigi eltelt éveink és korszakaink rétegei. So behavioral psychologies and more classic psychoanalysis, I believe, is in this paradigm, in this mode of understanding human beings.
Tehát a behaviorista pszichológiai iskolák, illetve azt gondolom, hogy a klasszikus pszichoanalízis leginkább ebbe a gondolkodásbeli modellbe sorolható iskolák. And the second paradigm is to understand, is a dualistic understanding. It's the view that we're evolving toward something. Instead of built from the past, we are now, and we're learning from experiences, and these experiences are taking us toward some deeper understanding or deeper, more profound consciousness. We're being led toward something inherently. Aztán a második paradigma, vagy gondolkodási modell szerint pedig épp ellenkezőleg, tehát nem az van, hogy a jelenből a megértés és a gyógyulás kedvéért visszanyúlunk mindig a múltba, hanem valami olyan vezérgondolat van, hogy itt most egy csomó mindent megtapasztalunk, megértünk, ami valami felé vezet minket, valamilyen jövőbeli felépülés, egy jövőbeli állapot felé. I think the technical term is teleological for this philosophical or psychological point of view. És én ezt egyébként dualistának nevezem. Azt gondolom, úgy emlékszem, hogy a technikai terminus erre a teleológikus elgondolás arra, hogy mi vagyok én. So typically in this view we're growing toward greater and greater consciousness. Tehát ugye ebben a modellben az a alapgondolat, hogy egy egyre tágabb és tágabb tudatosság felé növekszünk, fejlődünk. It's an evolutionary view, but not so much based on the past, but what we're evolving toward is what's determining our process. There's something more complete drawing us to it. Ez egyfajta evolucionista elképzelés, de nem egy olyan fejlődéselmélet, amely a múltra alapozódik, hanem sokkal inkább egy olyan fejlődéselmélet, amely egy előttünk levő valaminek a vonzására alapoz. Tehát olyan, mintha ez a valami, ami felé mi folyton egyre gazdagodunk és épülünk, ez a valami vonzana minket erre az egyre nagyobb kiteljesedés és épülés felé. So this is a dualistic view of human beings. It's dualistic because here we are at this time, this is me, and I'm in relationship to something that's more transcendent. És én azért nevezem ezt dualistának, ezt a gondolkodásmódot, mert külön választja azt, hogy egyrésztről itt vagyok én most, aki vagyok, aki tapasztalom azt, amit épp. Másrésztről van ez a valami, ami engem vonz a teljesedés felé, de ez egy tőlem független, tőlem külön választott, transzcendens valami, engem meghaladó valami. So, for example, most of Christianity is dualistic. Human beings are considered in many Christian faiths to be flawed, and through their good or bad actions, they move closer and closer to an ideal, to God. Ilyen értelemben például a kereszténység többnyire dualistának tekinthető, amennyiben ugye az az elképzelés a alapemberi lényről, hogy gyártási hibás, tehát baj van vele kiindulásként, és hát aztán ha jó ember, akkor addig csiszolja magát, meg törekszik, hogy egyre közelebb kerül a keresztény tökéletességhez. Closer or further away, I should have Aha. said. Depending on good or bad actions. Yeah. Igen, de ha nem annyira jó ember, azért lehet, hogy egyre távolabb kerül ettől az ideáltól, tehát van tér közelíteni és távolítani ebben a dualista elképzelésben. Jungian psychology is dualistic. It looks at the person in terms of that growth process, the relationship to the transcendent. Mondhatjuk, hogy a jungiánus pszichológia is dualista, ugyanis az emberre ezen a fejlődési folyamaton keresztül néz, amely a transzcendencia felé tartó
fejlődési folyamata, tehát vagy ahhoz méri ezt a fejlődést, hogy hogyan közelít a transzcendens felé. And also yoga psychology, as it's presented in the Yoga Sutras, is also dualistic. És mondhatjuk, hogy a joga pszichológia is, legalábbis úgy, ahogyan a joga szutrákban az megjelenik, az is dualista. So in dualistic psychology, there's what can we do to progress, to reach whatever the ideal way of being is. Tehát mondhatjuk, hogy ez a lényege a dualista pszichológiának, hogy mit tehettek azért, hogy elérjem azt az ideált, amilyen ideált bármi is az, ez a bizonyos iskola vagy dualista pszichológia maga elé helyez. And I believe that most of transpersonal psychology is also dualistic and involved, and with the talking about our evolution of our consciousness toward more complete, full states. És ilyen értelemben azt gondolom, hogy a transpersonális pszichológia legtöbb irányzata is dualista, annyiban, amennyiben ugye úgy beszél az emberről, mint megint csak egy ilyen transpersonális, kitágult tudatállapotba való belefejlődés folyamatában lévő lényről. Now there's a third way of understanding human life. Aztán van az emberi élet megértésének egy harmadik módja is. And we find this in, for example, in what's called Advaita philosophy of India. És ezt például olyan filozófiákban találjuk meg, mint amilyen az indiai Advaita filozófiai rendszer. In contrast to dualistic views of the human being, in fact, even in yoga psychology, in the Yoga Sutras, Advaita, the very word Advaita means no two. Advaita, we have the word division in English, I don't know, in Hungarian. We have a different word. Okay. Are the word division, divided. Dvaita is the root for those words. Means not division, no divisions, no dualities, no. So in Advaita philosophy, and this is true in other philosophies like in Dzogchen Buddhism, any apparent duality or boundary between one thing and another, or a division such as good and bad, like and not like, high and low, and on, with all these dualities are simply delusions or illusions that human beings have created in their minds, but they're not the way things really are. Tehát az Advaita a nevében is már sokat mond. Ugye az előbb említett, még a jóga szutrákhoz képest is dualista elgondolással szemben, ugye a dvaita az maga a megosztottságot, kettősséget jelenti, mondtam, hogy magyarul másképp mondjuk ezt, de fölismerjük a divízió szót, és az A pedig egy fosztóképző, tehát maga ennek a filozófiai irányzatnak a megnevezése is jelzi ezt a nem kettősséget, ezt a jellegét. Ugyanez a jelleg megjelenik például a Dzogchen buddhizmusban is, ahol minden kettősség jelleget, legyen az jó, rossz, kellemes, kellemetlen, vagy a végtelenségig sorolhatnánk, illuzórikusként, mint valódi létezést nélkülözőként ismernek fel, vagy annak tekintenek. Even more, actually. I think so. We have a nice time here. Néha szivatjuk egymást, de főleg ő engem.
Mondtam neki, hogy a magyar szavak hosszúak, de nem hiszi el. Did you believe that Hungarian words are longer than English ones? I did. Oh. That Elhitte. you needed more words to say the same thing. I Well, believe. lucky Yeah. me. So in Christianity, the typical belief is that God created the universe and human beings. God created everything. But God is separate from that creation. Hát ugye a keresztény elképzelésben alapvetően ez az uralkodó nézet, hogy Isten megteremtette a világot, és tényleg mindent ő teremtett, de ő, mint teremtő, azonban független attól a világtól, amit teremtett. So God is separate, we can get closer to God, but we can never be God. Igen, tehát ez valahogy úgy néz ki, hogy lehet ugyan közelíteni Istenhez, és mindig egyre közelebb kerülhetünk, de mivel lényegileg különbözőek vagyunk, ezért sosem lehetünk Istenek. Isten maga sosem lehetünk. Someone like Meister Eckhart, a great enlightened being who reached a stage where he experienced himself as divine, as God, and said that everything and everyone is God, was excommunicated from the Catholic Church because of his sermons. He was a teacher, a spiritual leader in the church. He was excommunicated because he dared to say that human beings and God can be one. Egy olyan egyébként neves és nagy tanítót, mint Eckhart mester is tulajdonképpen az egyház kiközösített azért, mert olyan tanokat hirdetett, miszerint az ember és Isten egy lehet, vagy ilyen értelemben az ember is Istenné válhat, egyé válhat vele. Advaita philosophy, in contrast, says that God did not create the world, but God manifests as the world. Az advaita filozófia azonban nem ezt állítja, hanem azt, hogy tehát nem azt mondja, hogy Isten megteremtette a világot, hanem azt mondja, hogy Isten a világként nyilvánul meg. If you don't like the word God, we can say that the consciousness, the all-pervasive consciousness, which existed before any of these phenomenal existences, manifested itself as all of this, and is no different than anything. It's not in any way separate from you or me or the chair or the tree or anything else. All of this is like the body of that consciousness. Vagy úgy is mondhatjuk, hogyha esetleg nem tetszik nektek az Isten szó, hogy a tudat vagy a tudatosság, a mindent átható tudat, amely még minden jelenségszerű létező előtt létezett, így nyilvánult meg ekként a jelenség világként. És ebben az értelemben tehát nem különbözik semmiben tőled, vagy tőlem, vagy ettől az asztaltól, vagy a növényvirágtól, tehát egy lényegű mindazzal, ami ebben a teremtett jelenségvilágban van. So Advaita psychotherapy, as well as Advaita self-inquiry experiences, are ways of realizing who we really are, rather than living in the illusion of separation and duality. Tehát az advaita önfeltárási módszerek vagy folyamatok erre törekednek, hogy feltárják azt, aki igazán vagyok, ahelyett, hogy abban az illúzióban élnék, ami igazából nem vagyok. When we are in the dualistic way of thinking, this is me and that's you and we're distinct and separate. I want to be enlightened, but enlightenment is something I can achieve if I work on it. When we're living in what I call the contracted self, a contracted identity,
Szóval, tehát amikor úgy abban általam ilyen összezsugorított önazonosságnak hívott állapotban élünk, amikor ebben a dualista önmagunkról alkotott képben élünk, hogy te meg én valami más vagyunk, meg hogy én nekem célom a megvilágosodás, de az valahol távol van tőlem, és egy csomó dolgot kell ahhoz tennem, hogy az megtörténjen. Tehát amikor ebben élünk, when we live in a contracted identity, then we feel small and separate and alone and insecure. This small, contracted person that I am, identifying with my body, with my thoughts, with my fears and desires. There's a basic desire to find completeness, to expand out of this contraction. Tehát amikor ebben élünk, ebben az önképben és ebben a magunkról alkotott valóságban, akkor kicsinek érezzük magunkat, izoláltnak, és hát alapvetően magányosnak. Ebben nagyon sok félelem van. Sorry, I forgot the end of it. There is To expand out of this contraction. Igen, és tehát ugye ez az összezsugorodott énnek a különböző önmagát megtapasztalási tünetei, ilyen megtapasztalja meg magát, és ez szerint természetes, hogy egy állandó vágy van benne arra, hogy teljessé váljon, és valahogy ebből kiszabaduljon ebből az állapotból. And we do this in many ways, by owning things. We feel larger if I own things. I have a nice car, and I have this and that. I feel more secure and less, I feel as though I'm less confined or contracted. Or if I am a teacher and I have many followers, I can feel more bigger and more not so alone and isolated. És a különböző ötleteink vannak arra, hogy hogyan oldjuk föl ezt az izoláltságot. Például vannak, akik anyagi javak gyűjtésével érzik kevésbé összezsugorodottnak magukat, mások pedig nagy tanítóként hatalmas tanítványkör felgyűjtésével érzik magukat úgy nagyobb biztonságban és kevéssé izoláltnak. So the existential therapists and philosophers say, well, that's the human condition is that we are contracted, and of course there's anxiety in that. Our body is going to fall away. We're going to die. There's an existential anxiety inherent in life because that's the human condition. Persze az egzisztencialista filozófusok ránéznek erre, és azt az emberi alaphelyzetként ismerik föl, és azt mondják, hogy persze, hogy szorongunk, és persze, hogy minden bajunk van, és ki akarunk szabadulni, mert hát ez egy véges létezés, ezt a testet, amiben benne vagyunk, el fogjuk veszíteni, meg fogunk halni, hát kinek csodálkozna azon, hogy itt szorongunk. So when we're in a dualistic way of understanding, there's really no solution to our sense of being separate and in relationship, but still being separate. Even if we work in therapies with a dualistic understanding, there can be less troublesome ways of living, but in the end, there's no real sense of safety and satisfaction. Tehát amikor ebben az értelemben egy ilyen dualista világképen és önképben mozgunk, illetve ebben dolgozunk, tegyük föl terapeutáként, akkor dolgozhatunk nagyon sokat azon, hogy ezt az alapizoláltságot valamilyen viszonyon, valamilyen kapcsolat felépítésen keresztül feloldjuk, és akár még relatíve jobb állapotokat el is érhetünk, de valahogy azt a végső biztonságot és megérkezést és kiteljesedést nem sikerül ebből a dualista alapállásból elérni. Safety and satisfaction and other qualities of that sort occur when we stop looking for completion through outside or what we may acquire, or even through acquiring some spiritual attainment.
and begin to turn our attention to what already is. What was it? Safety, satisfaction, or whatever. Yeah, Such. well, such similar qualities. Yeah. Tehát, Contentment. tehát a biztonságérzet, vagy ez a fajta megelégedettség, talán ez a legjobb szó rá, egyszerűen nem tud úgy igazán eljönni, megtörténni addig, amíg ebben az értelemben kifele keressük a megoldást. Until we look for it at the outside, and then what do you say? Even looking for Yeah, something spiritual, yeah. spiritual. Tehát még akkor sem, hogyha ez a kívül keresett valami, akár egy ilyen nagy spirituális cél, vagy egy ilyen magunk elé állított spirituális elérendő. Until we turn the book and begin to be open to what already is. Tehát, hogy igazából a fordulatot kezdődik, amikor ahelyett, hogy valamit el akarnánk érni, megfordulunk és elkezdjük azt szemrevételezni, ami már itt van velünk. There's a story that the first teacher I encountered was named Chogyam Trungpa Rinpoche. Az első nagy tanító, akivel találkoztam, az a Chogyam Trungpa Rinpoche nevet viseli, és tőle lesz itt most egy történet. I cry at some of these stories, so I might. Előre figyelmeztetlek benneteket, hogy bizonyos történeteknél egyszer elkezdenek potyogni a könnyeim, úgyhogy elnézést. So he tells a story of some children who were living with their mother, but were separated from the father. He wasn't living there. Whatever he had to do, whatever he was, it wasn't that they were, he was working or whatever he was doing. He was in another place. So it's not that he didn't want to do Right. that. Yeah. Gyerekekről szól a történet, akik az édesanyjukkal éltek, és mégpedig úgy, hogy az édesapjuk nem élt velük. Itt nem arról, ez nem egy modern vállási történet, egyszerűen csak az apukának máshol volt munkája, és nagyon sok időt töltött az otthonától távol. This was in Tibet where he grew up, and the story takes place. And one day the mother said, okay, we're going to go and meet your father. Ugye ez Tibetben, a helyszíne a történetnek Tibetben van, ahol maga Chogyam Trungpa is felnőtt, és egy napon azt mondta a gyerekeknek az anyuka, hogy most öltözzetek, ma megyünk, találkozunk az apám. So it was a long journey because they had to walk. It was, that was no transportation. They prepared. They had to gather the food that they would be taking. This would take some months of travel, and just prepare the warm clothing and everything. And that took some time just to prepare. Hát ugye akkoriban még nem volt repülő, és hát hónapokig tartott az út, úgyhogy ehhez föl kellett készülni, és össze kellett csomagolni, ruhákat, az ételt, és hát ezzel ez beletelt egy kis időbe. And finally they were ready and they started on this journey, which again took some months of traveling in the mountains. A very difficult journey. De ezzel is elkészültek, és akkor elindultak végül erre a hosszú útra, és hát ez a néhány hónapos út nehéz terepen vezetett át, hát ugye hegyeken, völgyeken és veszélyekkel teli út volt. And finally they came to a field and there was a small hut in the distance and the mother said, well, that's where your father is. Aztán végül hosszú út után megérkeztek egy kis tisztásra, mezőre, és azt mondta, a mezőben valahol távol láttak egy kis kunyhót. És azt mondta az édesanyjuk, hogy nos, ott lakik az édesapátok. So the children were very excited and they started running to the place and they knocked on the door and the father opened and they went inside and they were overjoyed to be united.
Úgyhogy a gyerekek hihetetlenül nagy izgalomtól hajtva rohanni kezdtek a kis kunyhó felé, dörömböltek rajta, ki is nyitotta az apuka, és nagyon nagy örömben találkoztak. And once they kind of settled down and they began being more relaxed, they looked around at the room that they were in. És amikor úgy jobban elhelyezkedtek az első örömkitörés után, és körülnéztek egyáltalán, hogy milyen kis szobában él az apjuk, And they found that it was the very room that they started in. rájöttek, hogy tulajdonképpen ez ugyanaz a kis szoba, mint ahonnan ők elindultak. So in our life we go on this looking for this and that and trying to find completeness when the completeness is already here, right now. Tehát valahogy így van az életünkben is, hogy elindulunk hosszú úton keresni a teljességet, mikor pedig a teljesség itt van velünk már most. If only we would take our attention from our ego ideals and what we're trying to achieve and all the energy and effort and just begin to look and explore and open to what's here. És ezt meglátnánk akkor, hogyha képesek lennénk valóban a figyelmünket leválasztani ezekről az egónk által gyártott én ideálokról és egyéb ideálokról, és tényleg rá tudnánk nézni mindarra, ami most itt van velünk. So we find a similar story in the New Testament. Even though I said Christianity is largely dualistic, we find the story of the prodigal son. Hasonló történetet találunk az Új Testamentumban, ugye a tékozló fiú történetét. Annak ellenére, hogy azt mondtam, hogy nagy részt dualista a kereszténység, nem jelenti azt, hogy ne lennének benne ilyen történetek. The son goes out to seek his fortune and find success and become fulfilled out in the world. And after many years of this and not finding the completeness, the fullness, the real satisfaction, he decides to come back home. Hát ismerjük a történetét, elhatározza, hogy apjától külön válva a világban keresi a boldogulását és sikerét, és hosszú idő után, minek utána eltékozolta azt, amivel indult, visszatér az apai házba. And the father and mother are overjoyed to welcome him back. És az apja meg az anyja túláradó örömmel fogadják őt vissza. So this is also a story that's telling us that it's right here where we are is where fulfillment lies. Valahogy ez a történet is arról szól, hogy a végső beteljesedésünk nem valahol máshol van, hanem pont itt, ahol vagyunk. So in the psychotherapy based on Advaita non-dualism, there is nothing to seek, there's nothing to change, there's actually nothing to do. Tehát abban a pszichoterápiában, amely az advaita nem dualizmuson alapul, nincs semmi, amire törekednénk, nincs semmi, amit meg akarnánk változtatni, sőt, valójában nincs semmi, amit tennénk. The therapist, a client or a patient may come to a therapist, usually comes to a therapist because they're dissatisfied with something in their lives, often with themselves. Ugye egy kliens vagy páciens azért megy terapeutához, mert általában valamivel elégedetlen az életében, gyakran önmagával. They want to eliminate certain qualities in themselves that they don't like. Maybe they get angry or they get jealous or they get depressed and they want to get rid of those qualities. Szeretne megszabadulni bizonyos tulajdonságaitól, minőségeitől, amelyeket nem szeret,
akár féltékenység az, vagy düh, vagy akár egy depresszió. Or they may aspire to other qualities that they don't have, and they want to learn how to change who they are to be better in some way. Vagy éppen valami olyan tulajdonságot szeretne kifejleszteni, amivel nem rendelkezik, és ezért jobbá szeretne válni maga mostani állapotához képest, vagy akár másokhoz képest. But the therapist who has this Advaita view or is relating to them with this non-dual understanding has absolutely no interest in helping them to get rid of anything or to acquire it. Bajban van azonban, hogy egy ilyen advaita alapú terapeutához kerül, aki a non-duális terápiában gyakorlatilag egyáltalán nem érdekelt abban egy ilyen terapeuta, hogy bármit megváltoztasson a páciensen, vagy hogy bármilyen értelemben így jobbá tegye. Of course, he doesn't tell this to the patient right away. Persze ezt nem egyből közli a pácienssel. Because the patient maybe just exactly what he, not giving the patient what he thinks he wants. Talán pont azért, hogy ne adja meg a páciensnek, amit ő úgy gondol, hogy a páciens elvár tőle. Instead, he just inquires into the experience of the patient. Ehelyett inkább csak így elkezd belekérdezni ilyen feltáróan a páciensnek a megtapasztalásaiba. Now, of course, most therapies involve self-inquiry, inquiring into what the patient's problem is and going deeper to find maybe there's a problem underneath that, and to assist the patient or client in uncovering what's behind the surface, in inquiring what's really going on. Természetesen ezzel olyan értelemben nem mondtunk újat, hogy nagyon sok terápiában fontos elem ez a fajta feltáró kérdezés, ahol a terapeuta tulajdonképpen abban segíti a páciensét, hogy mögé lásson a felszínnek, a problémának, ahogyan az megjelenik, és esetleg ezen a feltáráson keresztül meglássuk, hogy mi van még mögötte, egyre mélyebbre jussunk a gyökeréig. Perhaps what differs with the non-dual psychotherapy approach to psychotherapy is that the inquiry goes further into the very into inquiring into the very idea that person is a separate being or has a particular personality or is any way separate from all that is. Talán ebben az egyben mondhatjuk, hogy különbözik a nem duális terápia a többitől, hogy ez a bizonyos feltáró kérdezősködés tovább megy egészen odáig, ahol azt érinti, hogy egyáltalán mi a megélése, és az elképzelése és megélése a páciensnek magáról, mint különálló személyiségről, mint különálló lényről, mint olyanról, ami különálló mindattól, ami egyébként létezik. So there's what we nowadays use the word deconstruction. In the therapy, there's a questioning of the structures and beliefs and approaches that the person who is suffering has in his life. Tehát van egy ilyen terminus, a dekonstrukció, amit használunk, ugye magában a terápiás folyamatban tulajdonképpen lebontásra kerül a páciensnek az önmaga eddigi életét létrehozó struktúrák, hiedelemrendszerek, mechanizmusok.
Now, when I see a client in therapy, and it's not that I exclusively would relate to the client through this non-dual way of being. It's not. They don't have to be exclusive. One can still work helping the client solve a problem in life or deal with some difficulty. But there's an underlying understanding, at least in me, that this is all kind of the play of the world, and ultimately what's going to lead to well-being is for the patient or client to realize who they really are. Tehát ezzel nem azt akarom mondani, hogy én, mint terapeuta, amikor eljön hozzám egy páciens, akkor kizárólag csak ezen a nem dualista közelítésen keresztül beszélek vele, vagy végezzük a terápiát. Természetesen nem kell, hogy kizárólagos legyen, abszolút benne van a dologban az, hogy segítek neki bizonyos nehézségeit feloldani, bizonyos problémáit megoldani, de emögött mindig ott van, legalábbis bennem, az a alapvető meggyőződés, hogy ez, amit mi csinálunk, ilyen fejlődés, probléma megoldás, ez mind-mind így a világ játéka. De ami végső soron őt a valódi megérkezésbe, vagy beteljesedésbe vezeti, az nem ez, hanem az a meggyőződés, hogy felismeri majd ezt az eredendő teljességét. So in practicing... Do you want me to sum up what you're saying? That's exactly what I mean. Javasoltam neki, hogy a túl hosszú fordítás összefoglalom, de nem. So the non-dual approach to therapy, the therapist typically does not do interpretation of, gives some kind of explanation to the client. Rather, the focus is on simply asking questions that that enable the client to further discover what's going on within them, just through questions. Tehát ugye alapvetően nem valami fajta értelmezésre törekszik a terapeuta, tehát nem értelmezi a páciensét és a tőle hallottakat, hanem sokkal inkább ettől mentesen a kérdéseivel segíti őt magát felfedezni mindazt, amit éppen létrehoz az életében. Now, of course, most therapists inquire, ask questions, help the client discover what's really happening within them or what's happening that they're not aware of. So that in itself isn't unique, but it's more exclusively questions in the non-dual way of working. You mean that it's the work as such is more built up of questions rather than anything else? Then, yes. Tehát, hogy ugye ez önmagában megint csak nem újdonság, hiszen a legtöbb terápia az valóban így működik, hogy nem értelmezéssel, hanem kérdésekkel segít feltárni a páciensnek önmagát. Talán ebben megint, ami a nem duális terápiát illeti, a különbség vagy a sajátságosság az, hogy itt főként és elsősorban ilyen kérdezésről van szó. Tehát magát a terápiát inkább ezt teszi ki. So the therapist is simply being there and sharing the experience with the client. Tehát ugye a terapeuta egyszerűen ott van, jelen van, és megosztja azt a tapasztalást, amiben a páciens benne van. So when Carl Rogers developed his therapy, his way of therapy, and was with the client and just listening and reflecting back
what he or a Rogerian therapist hears the client saying, I think it has some of those qualities of listening, of simply not interpreting the client, but just being present with what Rogers called unconditional positive regard, which is, of course, another name for love. Ferenczi, I think, was more direct in talking about love for the client, for the patient. Tehát azt gondolom, hogy ilyen értelemben ennek a fajta terápiának egy ilyen Rogers-i működése van, mint amiről ugye ő is beszél, hogy egyszerűen csak jelen van és visszatükrözi a pácienst. Abban, amit ha van köztetek, aki tudja a pontos szakszót magyarul, akkor javítsatok ki, de hogy ilyen... Feltétel nélküli osztatlan figyelem. Erről van, köszönöm szépen. A feltétel nélküli osztatlan figyelemmel, amely egyébként szerintem csak egy másik szó a szeretetre. Tehát Ferenczi ilyen értelemben sokkal őszintébb volt, amikor a pácienssel kapcsolatos szeretetről beszélt. Tehát, hogy egy ilyen nem belevonódott, nem értelmezéseken keresztül, hanem egy ilyen szeretetteli tükrözésen keresztüli együttlét. I believe we've come further in understanding communication since Carl Rogers' time, and that his attempt to be listening and reflecting back to the client had some limitations. De azt gondolom, hogy egyébként, hogy Rogers óta azért még tovább mélyült a megértésünk a feltétlenül osztatlan figyelemről. És talán most már rálátunk arra, hogy az ő általa kialakított ilyen tükröző figyelemnek azért volt néhány korlátja. So if a client said, I'm really angry, the therapist in reflecting back might say, yeah, you really are mad, aren't you? Tehát, hogyha például a páciens azt mondta, hogy én nagyon dühös vagyok, akkor a visszatükröző terapeuta azt mondta, hogy igen, őrült dühös vagy, mi? But the therapist is slightly changing the words of the client and not really matching. It would be one might say you really are angry, but it might seem like mimicking in a way. When it uses the same word? Yeah, use the same word. That seems like mimicking. Yeah. Tehát, hogy amikor tegyük föl a terapeuta használhatná ugyanazt a szóbeli kifejezést, amit a páciens használt, de ha ugyanabban a formában adja vissza, akkor annak esetleg egy ilyen kigúnyolás jellege is lehet. So I've been studying with a teacher from New Zealand whose name was David Grove. I say was because he's no longer living. Én egy új-zélandi tanártól tanultam, akit David Grove-nak hívtak, azért mondom múlt időben, mert már nem él. And he developed a way of listening and responding with questions which he called clean language. És kialakított egy általa tiszta nyelvnek nevezett odafigyelést és odafigyelést tartalmazó és választ tartalmazó kommunikációt. And Kata, who is here, who invited me, has also been studying this way of working in psychotherapy. És Kata, aki itt ül, és aki felelős azért, hogy most itt vagy Magyarországon, meghívott ide, ő maga is tanulja ezt a fajta pszichoterápiát. And so in this way, one simply listens and reflects back the very words of the client. So if the client says, and then maybe ask questions that lead the person deeper into their experience. And so if the client says, I'm really angry, he might say, and when you're angry, what's that like? Tehát itt ugye a terapeuta szó szerint visszaismétli a páciensnek a szavait. Tehát erre egy példa, hogyha mondjuk ugyanebben az esetben azt mondja a páciens, hogy dühös vagyok,
akkor a terapeuta azt mondhatja, hogy és amikor dühös vagy, az milyen. So this is simply one way, one approach to being present with the client without trying to change them in some way, but letting the client's own inner process through questions lead them where it will. Tehát ugye ez is egy módja annak, hogy jelen legyél úgy a klienssel, hogy nem akarod megváltoztatni, ugyanakkor a kérdéseiddel engeded, hogy a folyamat elvigye oda őt, ahova elviheti, vagy ahova ő akarja. So there are other ways that therapists work with clients in this, from this non-dual way, which leads the client to question what they believe, and through the questioning, not be so entrenched in the contraction of that belief. Tehát mondjuk elvezetheti oda, hogy a kliens elkezdi saját maga megkérdőjelezni a saját hiedelmeit, és ezen önmegkérdőjeleződés által elkezd kilazulni ebbe az összezsugorított énbe való beleágyazottsága. So one person that works with self-inquiry is a woman named Byron Katie in the U.S. Have you heard of her? Mm-hmm. Anyone else heard of Byron Katie? Yes. Byron Katie neven lehet, hogy talán néhányatoknak ismerős. Ő az Egyesült Államokban dolgozik még ezzel a önfeltáró kérdezés módszerrel. So she was a woman who had terrible problems. She would be so angry with everyone that people would run away from her. Igazi, kiemelten problémás nő volt. Olyan dühös tudott lenni a környezetére, hogy menekültek, futottak el elől az emberek. And she finally went to a center where people go for, I think, for addictions. És végül elment egy ilyen függőségekkel foglalkozó központba. And one day she just spontaneously had this experience where her whole personality kind of fell away. És egy napon volt egy ilyen spontán megtapasztalása, ahol gyakorlatilag darabokra hullott a személyisége. So she was no longer living in this contracted personality, contracted self. Illetve hát nem úgy darabokra, hanem inkább lehullott róla, és az az élménye volt, hogy többé már nem ebben az összezsugorodott énben él. And so after that, people came to her with problems, and she developed this particular way of working with them. És ezután már őt keresték meg mások a problémáikkal, és kifejlesztette ezt a bizonyos eljárásmódot. And this is a very structured way. It's not necessarily typical of non-dual therapy, but it is one approach. És ez az ő módszere, ez egy nagyon struktúrált módszer, ebben az értelemben nem feltétlenül tipikusan nem duális terápiára jellemző, de ez is egy megközelítés. So maybe we could do a little exercise with this. If you just think of some area of difficulty you might have, maybe some belief you have about another person that's you have some trouble with personally, like my friend Joseph doesn't like me, or is always preoccupied with himself and never gives me any attention, or whatever you might feel some difficulty in relationship with another person. Just think of some particular situation. Végezhetünk egy ilyen kis kísérletet ezzel, hogyha van kedvetek így belegondolni. Esetleg
találj valami olyan problémát, ami számodra valakivel kapcsolatos. Tehát, mit tudom én, Józsi sose figyel rám eléggé. Mindig olyan ilyen, vagy olyan, ami nekem rossz. Tehát valami olyan problémát, ami egy másik emberhez kapcsolódik, és te ilyen problémásnak tapasztalod meg. Találj egy ilyet. Yes, just pick some experience. Valami ilyen jellegű tapasztalást. And then ask yourself what I believe about this person or this relationship, is it really true? És aztán kérdezd meg magadtól, hogy valóban igaz-e mindaz, amit én erről az emberről és erről a kapcsolatról hiszek. And can you absolutely know it's true? És biztos lehetek-e abban, abszolút értelemben, hogy ez igaz. And what happens to you? How do you react when you have this belief? És most idézz föl, hogy mi történik veled és benned, amikor ezzel a hiedelemmel rendelkezel, az milyen neked? Who would you be without that thought? Most meg azt gondold át, hogy ki lennél enélkül a gondolat nélkül. And just feel that. What does it feel like to be without that thought? És csak érezd bele egy kicsit, hogy milyen érzés az, amikor olyan vagy, akinek nincs ez a gondolata. Amikor az vagy, aki nem rendelkezik ezzel a gondolattal. Érzéssel. Now this is just an extremely brief experience of the way that she works, and she would work with a person, not just a one thought, but whatever thoughts one has, whatever beliefs one has. And there are further steps to this, like turning the thought around into its opposite, and so on. And this is one approach to deconstructing our belief system and our attitudes toward others, and we can do the same thing about beliefs in ourselves. I don't have time to go into it in more depth here, but it's a very effective way of releasing our identity from identity with beliefs and with a contracted sense of self. Tehát nincs most arra idő, hogy minden részletében belemenjünk ennek, és hát maga Byron Katienek a módszere is van még tovább, de erről szól, és egy hatékony módja ennek a hiedelemrendszerünk lebontásának, dekonstrukciójának. So this is a very these are somewhat structured ways of exploring this self-inquiry into who am I beyond the beliefs and the identity that I have that's beyond any identity. Amit eddig említettünk, az tulajdonképpen ilyen struktúrált módjai annak, hogy utána az önfeltárásnak, ami arról szól, hogy addig megyek, még tovább és még tovább ebben a feltárásban, amíg megértem és megélem azt, aki mindezen hiedelmek és önazonosulások mögött vagyok, vagy van. More recently, I would say even in the last 6 months or so, as I've been working with clients, I found that these structured ways of working are even those are not needed. And I've been really thrilled and surprised to find. Tehát, hogy az elmúlt 6 hónapban, ahogyan így dolgoztam a páciensekkel,
Azt tapasztaltam, hogy még ezekre a struktúrált feltárásokra sincs igazából szükség, hanem that surprised to find that in the midst of them being caught up in their worries or difficulties they're having, as I'm sitting with that person, and sometimes it's in person and sometimes it's on a Skype session. Azt tapasztaltam, hogy problémáik és szorongásaik kellős közepette, amikor mondjuk ülök vele együtt valahol, vagy akár mondjuk Skype-on tartunk kapcsolatot. That as I'm looking at them, I feel a sense of it's difficult to describe, a sense of presence, a sense of nurturance, a sense of unconditional love that is surrounding that person. Azt tapasztaltam, hogy amikor így ránézek erre az adott személyre, nehéz leírni, de valami ilyesmit érzek, mintha ezt a személyt úgy körülvenné ez a feltétel nélküli szeretet, valamilyen ilyen tápláló, feltétel nélküli szeretetet sugárzó jelenlét. And so in spite of all their tensions and anxieties, here's this quality that's just unconditional love, that they're living in this unconditional love, but they don't feel it, they don't see it because they're so busy trying with their anxieties and tensions. Tehát, hogy ugye ezt tapasztalom, hogy benne élnek, ilyen értelemben, ebben a feltétel nélküli tápláló szeretetteli jelenlétben, csak nem tapasztalják meg, mert hogy annyira bele vannak vonódva a saját dolgaikba. So when that happens, I usually call their attention and ask them, do you feel some background to all this trouble you're feeling? És amikor ilyet tapasztalok, akkor általában valahogyan fölhívom rá a figyelmüket, mondjuk úgy, hogy megkérdezem, hogy minden mögött, a probléma mögött, amit tapasztal, érez-e valamilyen hátteret? Van-e mögött háttérként valami? And what does that feel like? And sometimes they don't have a sense, and sometimes just by kind of stepping back and feeling the background, they begin to feel this quality of unconditional love. And it becomes a shared experience with the two of us. És van, amikor nem működik, de van, amikor pusztán ettől, hogy a figyelmét sikerült erre a háttérre irányítanom valahogy, vagy így sikerült egy ilyen eltávolodást előidézni attól, amiben bele van vonódva. Van, amikor megérzik ezt a feltétel nélküli szeretetet, és akkor ez egy közöttünk levő közös tapasztalássá válik. And in that space, the problems they're having just don't seem important at all. És ebben a térben, amikor ez így meg tud jelenni a kettőnk között együtt, akkor a problémáik, amelyet egyébként megtapasztalnak, hirtelen olyan jelentőségüket veszték valahogy, mintha nem lennének olyan fontosak. And sometimes we may explore that in 4, 5, or 6 weekly sessions. A similar process may happen. So they're not completely free of all their going back into their identification with problems, but they learn a way of coming through, often more than one time. They learn a way of feeling something greater that they are, this unconditional love that at first feels like it's around them, but they begin to feel it's not separate from who they really are. És ugye az azért nem az átlagos, hogy akkor egy ilyen tapasztalás után már minden problémájuktól megszabadultak, hanem ugye az sokkal gyakoribb, hogy van egy ilyen tapasztalat, de utána visszamennek az életükbe, visszamennek a problémáikkal azonosult énjükbe, és akkor ugye ezzel nincs vége, de hogy többször egymás után, 4-5-ször
ahogyan ezt újra meg újra mégis megtapasztaljuk közösen, valahogy kialakul bennünk annak érzete, és egy bizalom ebben, az ezzel való összekapcsolódásban, hogy van valami, ami nagyobb, mint ők, vagy ami őket körülveszi, és aztán egy idő után ez már átlépi az érzés azt a határt, hogy ez körülveszi, hanem elkezdik érezni, hogy ez a körülvevő jelenlét nem valami tőlük különálló jelenlét. So I've been so happy to discover this way of being with a client or being with another person, and it feels like all the complex things I might do as a therapist are getting involved in the content of their problems can be helpful, but it has no comparison with just opening to this underlying presence of being. Tehát, hogy egyre inkább ez a tapasztalatom, és ennek fényében úgy tűnik, hogy mindez az egyébként nagyon összetett módszer és eljárásmód, amit alkalmazok egy terápiában a páciens megsegítésére, ami tök jó egyébként, ami a problémáikkal való küszködésben segít, de valahogy egyszerűen összehasonlíthatatlanul kevesebb és kevésbé jelentős, mint ez a fajta jelenlét, amit megtapasztalok, és ami amikor közös tapasztalássá válik, akkor ehhez képest elhalványul bármi más. So I'm finding out that less is more, less effort as a therapist, less effort, less focusing on the content of the problem, less trying to do anything, to make any changes, simply being another person with and sort of listening to the beyond simply the content that's occurring. Beyond the content. And being less serious. Listen beyond the content. Yeah. Tehát, hogy úgy tapasztalom terapeutaként, hogy valahogy, úgy terapeutaként is, hogy a kevesebb erőfeszítés valahogy hatékonyabb, akár így, mint terapeuta is, hogy valahogy a kevesebb odafigyelés a probléma tartalmára is, mint a hatékonyabb lenne, inkább a probléma tartalmán túlra figyelek, és valahogy azon keresztüli együttlétben. Ja, igen, és még kevésbé vagyok komoly is. So I wanted to be less serious tonight, but I'm told this is a professional group. And I wanted to wear my sunglasses, but Kata said not so good. Why didn't you bring it? I did bring it. Oh. That's why I mentioned it. Did you get them? They're in my bag. Because now we have some time we can do, I understand we should stop on time at 9, is that correct? That's what, yes? Tehát ma este is sokkal kevésbé akartam komoly lenni, de Kata figyelmeztetett, hogy ez egy komoly szakmai közeg, és ezért nem is hoztam el, illetve elhoztam a napszemüvegemet. Elhoztam a napszemüvegemet, de nem hoztam be, de majd most mégiscsak ide kerül az a napszemüveg. De ugye az időhöz is próbálunk hülyek lenni, tehát a 9-ig tartom. So let's take a little bit of time for if you have some questions from what I've said, you can throw them. You catch them. Yeah, I'll catch you. Is it okay if I... Viselheti ezt a No, it's coming. It's not after the questions, only after the questions. For the questions. For the questions. Helps me to answer. Azt mondtam, hogy csak a kérdések után tegye fel a szemüveget, de azt mondtam, segíteni fog neki válaszolni a kérdésekre, hogyha felteszi. So, any questions I can answer? Tehát, or hogy... maybe I can answer. Yeah. Van kérdés. These are
designer glasses. Ez igazi designer szemüveg. So I can't see with them. Az a jó benne, hogy nem is lát vele. Én a saját élményem, vagy szeretném megosztani, amiben keresem a helyét annak, amit ő mond. Én hát már jó 10-15 éve volt körülbelül, amikor egy pszichonimikus szemléletű táncterápiás csoportot egy idő után fogtam magamat és ott hagytam, és elmentem Indiába tanítót keresni, és nekem is azon nagy szerencsém volt, hogy egy Advaita Vedanta, illetve egy Dzogchen tanárral sikerült találkoznom, és utána a következő 5 évnek hogy körülbelül felét azt Advaita Vedanta, illetve Dzogchen tanítókat töltöttem. It's maybe more of a sharing of something that I experienced and in which I'm still trying to find the place of the things you have been saying. That I myself, many years back, left behind a dance therapy group in which I was studying, which was a psychodynamic approach to dance therapy. And I simply went to India to search for a teacher. And I was fortunate enough to find Advaita and Dzogchen teacher. So I spent the next 5 years in my life studying Advaita and Dzogchen. És nagyon-nagyon jó volt kint, tehát nagyon-nagyon jó volt őknek a tanítóknak a jelenlétében megélni ezt a fajta feltétlen szeretetet, és abszolút nagyon sokat segített, gyógyított. De azt vettem észre magamon, hogy egyrészt, hogy egy ilyen függő viszony alakul ki köztem, meg a tanító, meg ezek a bizonyos helyek között, vagy a gyakorlat között, amit mondjuk ezek a tanítók adtak. És mert hogy ugye az ő jelenlétükben megélni ezt, ez egy természetes dolog, de ahogy már van egy eltávolodás, vagy vissza a hétköznapi életbe. You have to stop her, she won't remember all. Még fél mondat végre belefér, mondjad. Ahogy van a visszamenés. Ha van a visszamenés, akkor már eltávolodik az ember ettől az élménytől, ettől a feltétlen szeretettől, a teljeség élménytől, és ott már jön vissza minden hétköznapiság és minden negativitás is a múltból, és minden szépen visszaépül ugye a személyiségben, ami van, amit hozunk magunkkal, igenis a traumából, a múltból, a szülőkkel való kapcsolatból, stb. So, I really mean that I was fortunate, and I did enjoy these 5 years, and I was really blissful to be in the presence of these teachers. But what I also observed or noticed, or found myself being in, was that a kind of a dependency, as if a kind of a dependency had developed between me and these teachers, or I could even say between me and the kind of practices that they gave me. Because it was so easy to do these practices and to experience this unconditional love in their presence. But once I got back to life, the more the distance grew between me and these teachers, the more I saw myself getting built back into who I was in a sense, and with that self which is really built up by all the traumas and all kinds of difficulties which present themselves in life. So it didn't seem to be like a constant state. I wouldn't call this constant. Yeah, that's what I'm saying, that it didn't seem to be.
És hogy igazán, tehát hogy azt mondtam, hogy akkor maradok. És mert hogy ez egy olyan függőség, vagy ez egy ilyen menekülés tulajdonképpen attól, ami hát mégis ott van. És hogy visszajöttem is persze, mint hogyha tehát tényleg az egésznek, amit mindenitől eltávolodtam, abban a legmélyében sikerült belemenni, és elő is jött, és természetesen nem volt más választásom, mint hogy tényleg akár egy pszichoterápiás, tehát egy terápiás módszerrel a mélyére menjek. So it's just in one sentence that she experienced that it might even be a kind of escaping from being in such an environment and surrounded by people who can give you this unconditional love can even be an escapism in a way that she found herself having to. She did want to face all this. She didn't just want to leave it behind in an easy way. So let me answer, and we'll give some other people a chance. Thank you. So let me respond. So I wasn't so fortunate. I would have liked to have been that fortunate. Én nem voltam ilyen szerencsés, mint te, bár szerettem volna az lenni. So we have the opportunity. We don't have to go somewhere to an ashram or an idyllic environment. We can learn how to explore this unconditional love, this unconditional love for ourselves, to this presence of being in the midst of then dealing with problems in life and our ongoing life. That's the situation we're in, and I don't think there's any less opportunity to live in this openness than there is in its special environment. Igen, tehát hogy azt gondolom, hogy nem kell feltétlenül ilyen szerencsésen különleges környezetbe menni, vagy élni, mint egy ilyen ashram, vagy valamilyen nagyon jó hely, mint amiről meséltél, hanem hiszek abban, hogy ezt a feltétel nélküli szeretetet valahogy fel tudjuk fedezni, fel tudjuk tárni a mindennapi életünk gondjai közepette is. Nem hiszek benne, hogy kevesebb lehetőségünk lenne rá ebben az élethelyzetben, mint egy ilyen kivételesen jó közegben. So it's an ongoing practice. It requires a continual letting go of what we've believed and being in this questioning here in the moment, coming with empty hands, just exploring, well, what is this here right now? And being in a way that we're just feeling and sensing and exploring. So you can't really rest on, oh, I've achieved something. It's like, say it another way, it's a continual opportunity for revelation. Every moment there can be revelation in discovering something that we didn't know is here. Or someone. Or someone? You're still living? I'm sorry. I lived for a long time. Elrandalított nagyon ez a dolog, nem csoda, hogy megfeledkezett róla. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ez valami olyan képességnek a kialakítása önmagunkban, ami, tehát, hogy így folyamatosan képessé váljunk elengedni azt, akik felépültünk, és egyfajta kérdésben élés képességét kialakítani, tehát, hogy folyamatosan kialakítani azt a képességünket, hogy folyton tudjunk üres kézzel érkezni. És ebben az értelemben vett nyitottságot arra, mindarra, ami addig is ott volt körülöttünk, csak nem vettük észre, és itt mondtam azt, hogy vagy valaki, aki ott van körülöttünk, és nem vesszük észre. De hogy ez a fajta nyitott, tehát hogy egy ilyen állandó énkép helyett egy ilyen állandó kérdésben élés és nyitott és üres kézzel érkezésben tudni élni. And continually
listening to the background of what is in the foreground. És valahogy azt a képességet is kialakítani, hogy folyton képesek legyünk a előtér történései mögé belehallgatni, és azzal is kapcsolatban lenni. A háttérrel kapcsolatban lenni. Any other questions or comments? Van-e még más kérdés, illetve akár ide fűződő hozzászólás bárkiben még? Engem nagyon érdekelne, hogy a non-dualista szemlélet hogyan viszonyul ahhoz, amit nevezünk pszichózisnak, például akár terápiásan. Ebben a helyzetben mi a különbség, máshogy viszonyul-e hozzá, és hogy egyáltalán van-e felosztás, vagy itt is az általános szeretet van, vagy egyfajta spirituális válság inkább. Na, a végét nem értem, az egyfajta... Vagy pedig egyfajta spirituális válság, vagy pedig, tehát, hogy másképp fogják fel ezt, mint a klasszikus felosztás például. I'm very interested in how does non-dual psychotherapy regard psychosis, for example. Is there, in a case of psychosis, the same unconditional love to be approached with, or is there any other consideration, or how does it regard psychosis as such? Yeah. Whether it's regarded as a spiritual crisis or in any other way which could be different from the classical. Well, I don't have any personal experience. I haven't worked with, people haven't come to me in the midst of psychosis for me to give you some experience that I've had with it. There are some therapists that I respect very much. There was a man named John Weir Perry in the U.S. who would provide an environment in contrast to the typical hospital environment, and thinking of this as something to suppress, let them go through the experience in a loving, supportive environment and learn from the experience. Now, I don't know if his thinking is non-dual, but I admire that way of working. Tehát ugye első körben nekem nincs saját tapasztalatom ezzel, tehát én hozzám nem jött soha úgy páciens, hogy mondjuk így a pszichózis állapotában, és hogy én így ebben segítsek neki. Van azonban egy-két olyan terapeuta, akit nagyon nagyra becsülök, például ez a, can you say the name again? John Weir Perry, P-E-R-R-Y, and he has some books that he's written. John Weir Perry néven ismeretes. Itt is néhány könyvet, ő például, nem tudom, hogy egyébként nem dualista az ő közelítése, gondolkodása, praxisa, de amit csinál, az mindenképpen nagyon becsülöm, hogy egy ilyen nem az elfojtáson alapuló, hanem egy ilyen nagyon emberi, meleg közeget hozott létre, ahol a pszichotikus betegek ezt a fázisukat megélhették, és tanulhattak belőle, és tehát ilyen jól jöttek ki ebből. Ennyi most. Any other comments or thoughts or questions? Bármilyen egyéb hozzáfűzés, gondolat vagy kérdés? You did not mention other humanistic schools, and you mentioned the third school. So how do you regard Gestalt, contemporary Gestalt psychology? Tehát amikor a harmadik modellt említette, akkor más iskolákat nem említett, és ezért kíváncsi a kérdező, hogy a modern Gestalt iskolát minek tekinti. Yeah, I believe it's very helpful in uncovering certain layers of self-deception. Many of the areas that, what's his name, the Gestalt founder, Fritz Perls. On the other hand, look at Fritz Perls. Look at his own life, his own satisfaction, his own sense of well-being. So
I guess that's one answer. So that I think it helped many people, but I think it also didn't necessarily resolve. It led people to explore and experience sides of themselves that were suppressed, and open up greater space of who they are. But I don't know if it led to any, it leads to, I think it's incomplete. That's why I asked the contemporary Gestalt. Well, I'm sorry, I don't know much about how it's evolved Yeah. since that time, so I can't. It was in the 50s. Hmm? Because that was in the 50s. Yes, he died in the 50s, or he worked He in. wrote in the 50s and he died in 96. Yeah. So I can't answer from how it is contemporary. Abban megegyeznek, hogy például a kérdező kérdésével felkeltette az előadó kíváncsiságát a kortárs gestalt iránt, mert ugye a válasz, amit adott, az a kérdező szerint, bár helyes, de az a klasszikusra vonatkozik. Ugyanis ugye elmondta, hogy azt gondolja, hogy maga a klasszikus gestalt az nagyon sokat tudott segíteni abban, hogy a önmagunk becsapásának sok területét föloldjuk és felszámoljuk, de hogy azt érzi, hogy önmagában nem teljes még ez a módszer. És akkor itt megegyeztek abban, hogy most már a Swami Ajayát is érdekli, hogy mi lehet a kortárs gestalt, mert azt nem ismerik. Egyáltalán nem tud válaszolni. Well, it looks like we're exactly on time. Stop. Ilyen Monte Cristói pontossággal. Should we? De azért, hogyha most van ilyen tényleg, már 1 másodperccel elmúlt 9 óra, tehát. De hogyha még van bennük egy kérdés, Egy olyan kérdés fogalmazódott meg bennem, hogy lehet-e összefoglalni valamilyen tapasztalatot arra, hogy ezt a fajta terápiát, a sikerességét mennyiben élik meg olyan kliensek, akik mondjuk nem rendelkeznek úgymond spirituális edukációval, most hívjuk így, hát valamilyen spirituális háttérrel. Tehát akik eddig nem hittek semmiben, akik nem keresték egyáltalán a spiritualitást. Hogy vannak-e? Tehát, hogy ők hogy működnek ebben? So, would it be possible to sum it up in a sentence, or to say something about how people experience the successfulness of non-dual therapy, people who have no spiritual interests or backgrounds, or just people living in the world and Living in the I don't believe this requires any spiritual interest. Here we are. Whether you have spiritual interest or not, we're here, and I think all those trappings are extraneous, and in fact, most spiritual beliefs and structures and organizations and attitudes actually get in the way. They're just a whole lot of other belief systems, and this is just about being. It has nothing to do with being spiritual or not. Azt gondolom, hogy igazából ennek a filozófiának, meg létezésmódnak tulajdonképpen semmi köze ahhoz, hogy most akkor spirituális érdeklődése van-e valakinek, vagy sincs. Ezek mind ilyen külsődleges dolgok. Sokszor azt gondolom, hogy nagyon gyakran az úgynevezett spirituális intézmények és szervezetek is, maguk is olyan fajta hiedelemrendszerekké tudnak összeállni, amik inkább csak egy újabb akadályt képeznek a létezésnek ebben a közvetlen megtapasztalásában, vagy annak a képességnek a kifejlesztésében, hogy így üres kézzel tudjon lenni az ember. So if you and I meet and you have no spiritual interest or background, and we're here together, and you come to see me for some reason,
well, we're just exploring what's true. And I'm just inquiring, well, what is, you feel, you say I'm anxious. Well, what does that mean? I don't assume I know. What does that mean to you? Where do you feel that? What is that? Just going deeper and deeper into what's here. And so it's about being in truth, just discovering what's true, number one, and it's discovering not how we reject parts of ourselves, and whether, what does that feel like, and is that necessary, and what if that's not rejected, what if you are that part, and it's just simply exploring. It has nothing to do with spiritual. It has to do with intimacy and love and being real and being embodied. Tehát, hogyha te meg én találkozunk minden spirituális érdeklődés nélkül, akkor egyszerűen csak arról szól a dolog, hogy egyre mélyebben föltárjuk azt, ami tehát, hogy az igazban legyünk, abban legyünk, ami az igazság, vagyis ami most itt van velünk, és annyira meghatottam, hogy elfelejtettem a felét. I lost half of it. I had that one at the end, but between the middle and the end, the truth, being in the truth, and that's... I don't remember. De hogy az a lényeg, hogy olyan fajta igazban lenni, vagy úgy együtt azt tárjuk fel abban az igazban levést, ami annak az igaza, ahogyan vagyunk, és hogy ráadásul testet öltött lények vagyunk. So if any of you are crazy enough or adventurous enough, we'll be having Thursday through Sunday, we'll be